Hallod-e, te zsuska? Rend legyen ám itten. Két szorgos kezecskét már is megterítsen. Két szapor a lábat fusson a pincébe, három fincsa jó bor tüsténkedj a rénbe. Két szamócz lajkat édesen köszöntse majd az érkezőket. Mondja már, ki jön be ezt szomorú házba? Két legényt is várok. Egyik lovat venne, a másik boldogságot. Lócsi szár az egyik, kell neki a koncert. Ha bizony bolond lennék, hogyha el nem adná. Derék lova, Monci, bár kissé gevécske, ezért majd bort hintünk a tiszár szemébe. Vígdeák a másik, kell neki a lányom. Isten úgy segelje, figyüket megáldom. Bár Fruzsina immár korosabb leányzó, hája több, mint bája, sad is elvirágzó. De úgy vélem azonban a szegény legénynek hozomány kell inkább, nem pedig igézet. Ej, de te még itt vagy? Hol a piros nektár? Hozz bort, lány, de füstén! Jól van, jól megyek már. A lótás-futásban kiszakad a lelkem. Nincs egy minutáni nyugtom. Sebben. Furton furcsa trécses, rögtön itt a vendég. Szomjan vésze nem kap hűvös bort. No tessék, ő mond szószát jártak, s néki jár a szája. Hallgass már, de zsuska, seregy a pip! C-be! Ő átkozott fehérné, perni kéne mindet. De lám, jön egy ember, s felém tekintje. Ehhez a lócsi szál lesz oly ravasz a képe. Maga ösztövér, ám de degesz az erszénye. Szimatol az óra, szemei vadásznak. Így vendégkel az okos gazdának. Békessége háznak! Ő leszállt a pósom, ez a morcos ember? Remélem a lánya kedvesebb, s megkedd fel. Békessége háznak, s a jó embereknek. Eszi földről jöttem. Isten hozta kende. Kerüljön hát beljen, mit átsorogottam. Bolyért a szolgálót már elszalajtottam. Az bizony most jó lesz, bensőm szinte porzik. Kiszáradt a torkom. Fogja le csuport itt. Kerül bele nedv is, kerül nem sokára. Hozod a bort, zsuska, végre valahára. Jól van, jól jövök már. Sokára úgy se húzom. Jó napot kívánok. Én is neked, Hugo. Nos, ígyunk végre. Szomjunk jó bort üccse. Isten hozta kendet. Hát, egészségünkre. Ez a piros nektár bölcsességet hoz rá. Halljuk hát, barátom, miszé hozta hozzánk. Jöttem a portékát busztálni. Mondj, hogy hívják a kedvest? Kedves? Otromba az inkább nem kedves. Manci névre hallgat. Izmos, egészséges. Nagy fogai vannak. Miska, a lovászom többször megkefélte. Jó dolgos a Miska, 10 aranya bére. Még az alhasát is megvakarta néha, hogy kedvére legyen kennek a portéka. Micsoda? Miska megkefélt a Mancit? A gúnytűz a belőlem bátyám, hogy haragszik. Miért haragudnék? Magam sem voltam best. Saját kezem meggondoztam a kedvest. Mikor a Miska nagyon be volt rúgva, víz magam csináltam, rám maradt a munka. És idézem a régi kocsisok csapatját. A Mancit mindnyájan szívesen vakarták. Borzalom, gyalázat, így fertelmességet. Legalább templomba járó jámbor lélek. Mit keresne ottan? Bár falunk lelkész egy ízben a Mancit árendába kérte. Rámászott a vénkapcs, a templom szolga segedelme mellett jól meglovagolta. Elég ezer örtök szava, mint a méreg. Hogy beszélhet ennyi istentelensége? Ideje volna már, hogy valami szebbet mondjon a Manciról. Ej, nem értem, Kendet. Ez ideig csak szépet mondtam róla, mit papoljak szöbbet. Jó járású, hóka, sokat víz, trágyát is tapostathat vele. A makrancos, jó tesz majd az ostornyele. Mi van érdekesség még? Semmi. Ha csak nem az, hogy a múlt évben volt utoljára hasas. Hasas volt? Szörnyűség! Ja persze, a Miska! Minket fecseg össze, ki a bort nem bírja. Egy derékkocsisról, ej, mit nem gondol még. Itt lakik nem messze a récei szomszéd. Na, az ő csődöre volt udas a dologban. Csődör? Ne folytassa, szétpukkadok nyomban! Ez égbe kiáltó, szava mint a szabja, hasít a szívembe a tulajdon apja. A kocsisok csapatja nem volt elég néki. Nem, aki a lányát feleségül kéri. Micsoda? A lányom? Hát én a lovamról beszéltem. Öcsém, uram, váljon az Istenre kér. Ej, veszett volna meg ki a deákságot szerzette hajdanám, meg a katonaságot. Mert én befellegzett a sok szép lánynak. Az eszes legények elmennek deáknak. Az erős legények katonának mennek. Öldöklő csatákban hírnevet szereznek. Csak az marad itthon, aki hétvány múja, a sok szép lányt meg megüti a gutta. Régóta virul már fejemen a pápa, de nem még. Csak légy szállt eddig a szírmára. Egy-két mesterlegény kérte kezem párszor. Magát illendőnek hitte mind a jámbor,
Még hogy én mesterné, nagyfarú és nyelves, aki ezt akar épp, az már sosem lesz. Poroskancsót zúzok szét a fején nyomban. S a leány kérésbe csúnyán belerokkan. Ám de egy dráknak szívem odaadnám. Oltár elé büszkén vonulnék a karjam. Este pátyolgatnám, reggel ébrezgetném. Átinák magam gombolnám be mellét. Az ülep alatt megfújnám a zsámolyt. Úgy raknék eléje, szalonnát, pohárból. Hiszen nincsen asszony, aki boldogan ne nézze, hogy jó étvágya a füstökölget férje. Na de mit látok? Borozottad? Borhát, amivel a bölcsek torkukat locsolják. Csaba, remélem most fehér népnek írni. Meghúzom a kancsót, istenesen, így nyit. Mondták kiskoromban, szomjad meggyalolcsad, almával adozzá szikkat garatodnak. Ám ahogy a portán cseperedtem lassan, megtanultam a bort inni hatalmasan. Ezáltal melyemnek szaporodik teje, hogy ma a gyermekemnek nőjön fara és feje. Bor nélkül elménknek lomhán fut a lova, ostoba és tompa, kemény, mint a kova. Hisz mit ér az a hordó, ami üresen kong? Kántor is, ha borral megtelik, jobban dong. A szerelmes asszony csókja bortul édes. Bizony botor, aki ahhoz arul vagy férjez. Hű a teremtési, ez aztán a gége. Hektor szám bőmlik az ital beléje. A közben nem lépek, még berúg az áldom, s nem venném szívemre. Jó napot kívánok! Isten hozta hozzánk, legyen napja boldog. Ez biztos a deákiról apám szólott. Ábrázat oly bölcs, akár a bagolynak, szemében szerelmes tüzek imbolyognak. Jöjjön, kerüljön beljebb, kóstolja meg Kendis ezt a piros nektárt. Aztán mondókáját adja elő rendre. Árulj el nékem, mi szél hozta erre. Jöttem a portékát megkusztálni. Mondja, hány éves a mencsó? Hű, milyen gorombas, illetlen beszédez. Hát illedelmet nem tanult a messzi oskolában, Kelmed? Megkövetem szépen, szívén hordja sorsát láma portékának. Hát megadom a módját. Milyen névre hallgat a királyi nőstény, akinek a színe maga a verőfény? Ez már illő beszéd. Ruzsina a neve. Ifjúnak nem ifjú. De még nagy a heve. Lángra gyújtja azt is, kiért lángra lopban. Ha értelek hozzá. Kedves lesz legottan. Nekem ne lángoljon, csak bírja a hámot, és legyen engedelmes a hátára hágot. Farát ne dobálja, mikor sarkantyúzom, mert ostorommal nótáját elhozom. Egy alázatosság az egekig ér föl. Lehet így beszélni egy jó, tiszta lényről. Remélem, hogy tiszta. A lovász legénykék bizonnyal naponta többször megkefélték, és meg is vakarták fejétől hasáig. Olyan így a jámbor, miért szemáki. Hogy milyen a jámbor? Azt meg tudja menten. Feltben a kukacok osztozzanak, kengyel! Ne szed a kukacok! Majd én agyon vellek, az Isten nem vett! Csúfot én belőlem, Fruzsinából csúfot! Még hogy az ostoroddal a nótámat elhúzom, majd én húzom el a nótámat, ne szöntes! Így mocskot okádni egy végtelen földre! Vincs, ott vagyok! És hogy kocsisok kefélte! Megemlegeted még istentelenséget? Segítség! Ez őrült nő személy agyonver! Istenemre! Én úgy beszéltem, ahogy kell! Mitől bőzül így hát? Részeg Isten úgyse! Sose hittem volna, hogy egy asszony sütitek! A feje, a hátam, a derekam, jaj! Ez eszelős témmér szünet nélkül vaggal! Így az áldója! Mi van itt, hely? Ennek a felesetrék, ezek verekednek! Kedves ifam uram! Ki ez a goromba fráti, aki rátámad törékeny asszonyra? No, akárki légyen, ellátom a baját. Én letangálom, megnézheti magát. Nyughassatok végre! Értem már a dolgot. A rúd csalatkozást tett belőlünk bolondot. Senki nem az itten, aminek most látszik. Másik lett az egyik, s egyik lett a másik. Én teát uram a Lócsiszárra kértem, s a Lócsiszár játszik a beják mezében. Álljatok meg végre! Jaj, nem hallanak, nem. Szétpakolom őket, szétpakolom mentem.
én. Megháborodtam fenn. Még megolik egymást, és mi lesz velem aztán? Mit évő legyek, jaj, vizet gyorsan rájuk. Talán abba hagyják öldöklő csatány. No, így békességes. Ilyen csendességben kövessék meg egymást. Megkövetem szépen. Édes ipam uram, e tündér irányzó az én arám útjén. Ez csak a szolgáló. Nem emlékszel rá? Ő hozta a boltbe, mikor a csizmádról verted még a polt le. Menj azt, hogy ott áll, csatakosan tépve. Ez a ramazonnak válna a díszére. Ő az én leányom, íme. Ő a mátkád. Erős csókod meg Vibor színorcáját? Azt már nem! Erős lány csak is engem illen. Régen megfogadtam édes szüleimnek, hogy én csupán akkor házasodom, mikor egy nő szépségével letaszít a polba. Ha nem is szépséggel, de bivaj erővel, a nótámat többször húzta ez a nővel. És mivel porisultott, fogadalmam állván feleségül kérem. Adja hozzám, bátyám! Hely, mordizomat! Kupeckem vagy kérő? Kancekkel kell mennek-e vagy feleség? He? Igaz, a lováért jöttem ide én csak. Ám, de hadd legyek most a lovával a csircsa. És hadd vigyem a lányát. Látta, a deáknak a szolgáló tetszik, s ő is a leánynak. Nicsok. Vettél társak, spendülnek egy húron. Mit szólt hozzá, deák uram? Belenyugszom. Sorsakarata szerint legyen úgy, hogy Fruzsina hozzám én a Lócsi szárulhoz, én hozzám meg jöjjön a tündéri leányka, én bizak se bánom, ha nincs hozománya. Így lopják az időt órákig vitázván. Nekem édes mindegy kiveszül a pártám. Legyen a csiszára, miért te legyek párja? Hiába is vádunk. Vitézre, deákra. Ilyen boldogságot, nincs vagyonom, pénzem, de az életemet egy szép emberrel élem. Nem addig van ám a zsuska, te kis okos. Azt hiszed, hogy gazdák, kőszívű és gonosz. Régen eldöntöttem, hogyha bárki megkér, olyan hozomány kapsz, mintha lányom lennél. Nos, léhatnánk már végre egy nagy ijegységre, s arra, hogy a párját kiki meglelé e nagy felfordulásban. Megkövetek szépen mindenkit, barátim, ígyunk végre. Én! Érdemes közönség, véget ért a játék. Nekünk tapsuk lészen a legszebb ajándék. Jó szórakoztak, mi nekünk több sem kell, mert a pacagástól jobbá lesz az ember. Szája kürtőjén át elfüstöl a mérge, szívébe költözik napsugaras béke. Ezt a napsugárnyi békét szívvel kérem, vigyék haza tőlünk, vásárfiaképpen.